srácok, én Balázs Gaming is itt lennék egy újabb videóba, és ebben a videóban folytatni fogjuk a Hello Boss-os sorozatunknak a kalandját. Itt van a első évad első része, ugye az előző videóban megnéztük a pilótot, meg tudjátok itt a csatornámon, és megtetszett a sorozat, szerintem tök jó volt, és végre megnézzük az elsőre, aztán a barátommal is fogjuk nézni a további részeket. Úgyhogy ha nem akartok leválni, iratkozzatok fel, nyomjatok be a csengőt, így nem mondjátok le a többi izgalmas videóról. Szóval csak kezdjük már el. Ez mi a... De mi? Nyomom az effet, akkor Jó emberként ismertek az incidens előtt. Egész életemben becsületes voltam. Kicsit lag. Jó reggel! Jó reggel! Remélem kész van a leckétek. Nem. Most felteszek pár kérdést, mondjátok meg, mi a megoldás. 2 meg 6? 8! A jó diák nem rossz, és most az idő meg a nap kapcsán valamit mindenki mond. Az nem egy iskola. És 8. a pont, a férjem a boldog születésnapos. Január 8. És utána apja. Most hogy megálltam, de hogy ez milyen iskola amúgy, hogy 5 diák van bent a terembe? Milyen iskola? Szent Habakuk! Elég az éneklésből! Csendet, gyerekek! Hoppá, kicsit hangos. Elfelejtettem, hogy a férjemnek születésnapja van. Nem vettem neki ajándékot. Ha felhívnánk, meglephetnénk egy nagy köszöntéssel. Oké, megy is be. Szarok el. Most nincs szükség. Nem oda, nem oda, nem oda, nem oda. Az a seggem, de nem érdekel. Miért? Antó néni, Miért? ön tanította. Többet észre, mint erővel. Az komoly feldobta a plafonra az egy gyerek. Hogy kifut. Azt hittem meg végignézik a izét. Azt hittem végig fogják nézni, hogy hogy azt hittem. Kurva életben, drágám, korán hazaértél. Hafátlapos paraszt! Úgy üvöltesz, mint a sakál. Ó, Istenem, mit tettél? Családja volt. Nekünk is lehetett volna család. Jézus Mária. De várjál, most lelőtte, vagy láncfűrészsel megcsinál? Lövéshang meg láncfűrészek. Mi van? Mindegy. Ja, mit műveltem? Ezt mind láttátok? Úgy sajnálom, Hát, gyerekek. mert ki kellett volna kapcsolni a videót, de... Lelőtte magát? Mindent jól csinál életében. Követi a szabályokat, és mégis ide lent köt ki a Hitlerek és az Epsteinek között. Egy nagy vagy gyilkosság miatt, amit a pillanat hevében nem tudott meg. Ó, milyen jó. Fejlesztettek blitzen. Bocsánat, Előzni. Szal ezért vagyok itt. Bosszúra vágyom. meghalt. Na de dögösebb volt, nem? Fiú, nekem nem jön át ez a dráma, meg a nyafizás, szóval mondd, mit akarsz? Vagyis hát nekem úgy tűnik, nem vágod, hogy működnek itt a dolgok. Elvégre mi az élőkön állunk bosszút, viszont a te bizarr kis mesét szereplőinek zöme valószínűleg már rég itt rohad a pokolban, veled együtt. De nem mind. Azon ember túlélte, és most mindenki hősként A ajnálunk. túléte? Mondja, milyen érzés túlélni egy ilyen őrült lotyót? Én csak azt remélem, hogy az a beteg asszony Ja, békére szerintem is. lelt. Micsoda bátorság, parancsoljon, végtelen mennyiségű pénz. Köszike! És én nem kapok? Neked beszélgetős műsorok, és a rákos adománygyűjtésük után lett egy valak pénze. Mióta pofán lőttem úgy, mint egy kicseszett hercegnő. Maga egy hős. Hős vagy csajszi? Jó. Nem egy hős, de még mekkora hős? Én hősöm. Maga egy hős. Maga egy hős! Én hősöm. Hős, bassza meg! Ja, igen, hogy gondoltam. Várjál, mikor hoz kávét, beszartam. Kanos a kuncsaft, habókos kuncsaft, igen, ezt nyomta. Az ügyfél megindult az ügyfélnél megindult a szülés. What? Miért indult volna meg egy ügyfél? Szellem, sztolász.
ereszkes. Ha eltalálod, nem telik másikra. Gyű, érzem, hogy szerettek. Mély levegő, és aztán kifúj. De ez egy család! Mégis milyen körülmények között muszáj kicsinálnunk egy egész családot? Hát, ha a kuncsaft erre vágyik. Max egy alkesz apukát. Vagy egy prosti anyát. Az még érthető. De hogy végezzünk egy teljesen ártatlan, látszólag ártatlan felső középosztálybeli családdal? Ácsi, honnan veszed, hogy ártatlanok? A taknyos biztos kutyákat gyújtogat. Ez a csitri meg arra izgul, hogy ausztrál kis pöcsöket baszogat a neten. És ez itt? Ez a fasz. Tuti erre veri. Ugyan, az emberek mind romlottak. Nem véletlenül van dugig velük a pokol. Figyelj, mi nem jogászok vagyunk, hanem bérgyilkosok, akiknek fizetnek. Lőd agyon. Csupán azt mondom, hogy ez egy kissé túlzás, és lehetnénk egy kicsit körültekintőbbek. Érted? Spackó, hadd mutassam be! A legújabb ügyfelünket. Az Isten faszát most érteket most vettem! Csövi, Felgyújtott. ne feled, ha 24 órán belül Ez egy nem nyújt ki az a cuki ribanc, ember. gyilkosság ingyenes! Mondja, mégis mióta él ez az akció? Hát azóta, amióta felgyújtottad a kibaszott irodám, te húgyanyú, kérdemek te szarrázni! Melegen ajánlom, hogy az a csicsás könyv még egyben Úgy érted, az egyetlen eszköz, amivel átjuthatunk a túlon. Várj, ott egy nekem. Segdug az cseszeget a való világban. Csak is úgy, mint a húgy, hív a TVG, igen. Kérjétek helyesen feltenni ezt a táblát, ne kúrjatok el, ja, és csak pár hét múlva tudok fizetni, mert a postaládám genyos, gegyes, beszédfélismerő program. Oldalra? Ja, itt van. És ezért vagyok kedvencem, Luni. Kész egy kis homikát? Elég. Undorító vagy. Ugyan kérlek, a terapeutám is ezt szajkozza. Ideje szétdugni pár segget. Azt úgy mondják, hogy szétrugni. Blitz. Az enyém jó. Faszom. Ez fixenő. Mécsafüst lesz. Moxi, légy a vendégem. Hogy én? Ja, ezt még te sem kúrhatod el. Egy boldog anyuka, akit most engedtek haza a kórházból. Túl sokat tököltél, én... Elvileg ez benne az, hogy barátom mondta, hogy szemen fogják lőni a nőt. Lesz olyan, hogy meg fogják lőni, azt mondja, így szépen így tesz a skin comp, hogyha 100 skipek, bocsiskaszok, de nem akarom, hogy YouTube-et töltsön. Nem csak csendes vagyok az előzőhöz képest, mert én igazából úgy sokat beszéltem. Jövök. Meg vagy te lúvnya. Hégás! Mi most tényleg kinyifantjuk mindet? Ne légy rényapina, csak a sunát lőjük le. Nem nagy veszteség. De... Fa. Várjon, gondoljuk át ezt egy kicsit. Agyhorott idióta! Én nem tudom, Márta. Ez mi az a De lámpa? bármi is legyen Ez az. mi? Hol a Gyerek. vacsorád az asztalon? A helye. Gyerünk, lurkok! Elő a fegyver! Ideje Móreset tanítani a nyuszikákat, Éj, jó! Anyu csinál soti, apu csinál soti, gyereknél egy revolver, kislánynél egy soti. Most veszem észre, ott ugye egy ilyen fej volt. Ez egy gerinc. Ez csont. Jaj, szegény malac. Szegényke. Egyem a szívét. Az egy szemek? Ki szeme? És ez ki? Szerintem ez a mama, vagy a papa. Pora, vagy nem, ez a... Vannak emberek, akik ilyen vázzal berakik a hambokat, szerintem ez ilyen hamb. Elő a fegyver! Ideje Móreset tanítani a nyuszikákat, gyerkőcök. Mi a kékeres fasz volt ez, Maxi? Sajnálom, olyan kedvesnek és boldognak tűntek. Bepánikoltam. Boldog, kedves, mégis mi a bánatról pofázol, te állat? Amint megszületsz, már anyát csecsélogsz. Senki sem ártatlan, te bébipöcsű balfasz. Egy új lyuk! Spori! Ott maradt. Hová pattogsz, különbulam?
Elfuthatsz, de el nem bújhatsz. Egy üveg végzett vele? Ez a fej. Vagy lehet, hogy valami volt. Jó, mi az a szék? Ó, szervusztok, picurkák! Hát nem cukik! Gyere játszani, kecskebácsi. Kecskebácsi! Kecske bácsi, mi a szó? Azt a... Ó, banyek! Szóval a hülyén. Tudom, hogy itt vagy, ördögfióka. Ígérem, villámgyors leszek. Csak hagyd, hogy Márta mama golyót eresszen a cuki kis koponyádba. Faszom, bakker, szolász, kurva rosszkor hívsz. Mégis mikor nem hívlak rosszkor? És ez mit csinálnak közben? Pancsizik ki. Jaj, pancsolok, felhívom Blicit, vagy tudja bant, hogy hívja. És így, hogyan vagy amúgy? Közben Blic megdöglik, de amúgy jó vagyok. Blici, Mit akarsz? eszembe jutott, amiről a múltkor. És mikor nem hívlak rosszkor, Blici? Blic, Eszembe jutott, amiről a múltkor csevegtünk. A kis krima áramat ez illetően. egy bogoly? Milyen áramot? A könyvecském, Blici. De hogy ami látja a munkámhoz buborékba? kell. És amit kölcsön kértél a Ez tiédhez. egy bogoly, vagy ez mi? Hallak ám, szívecském. Geci! Hogy nem azon tűnődtem, hogy már milyen régóta engedem, hogy a világok között utazgass, nem mellesleg illegálisan. Viszont szükségem volna rá a Mondd már teendőim el. azonnali elvégzéséhez. Mi lenne, ha valamiféle üzletet Mondd bonyolítanánk már. le? Cserebere alapon. Hát, nem elragad. Állj már le ezzel a puccos pökhendi dumáddal! Itt próbálok nem segbe baszódni! Az a fej. Havonta egyszer, hol töltekor visszahozod a könyvem, aztán megpecsételjük egy szenvedélyes, lehengerlő légyottal. És ezt leszámítva nálad lehet, Áll az alkú édipofikám? Legyen, szarok rá! Oh, Blitz, a testem csak rád vár. Alig várom, hogy telecsurgassam a c***től a szám, te kis k***a. Aztán meg jól meg... Meg vagy! Te valamiféle... És közben mondja tovább. Mi? Értem és a családomért jöttél? Majd ha vagy! Sátán fajta! Most visszaküldelek oda, ahová Bocsánat. De hogy nem hallja hogy ott a nő pofázik, hogy te valami ördögfélka vagy, ugye? Enyém is a családja vagy, te! Elpusztítalak téged. Szóval azt meg így, alig várom. Jó, nem. oda, ahová tartozol! Ez így jól, ez a... Fúj. Bleh. Bátya, ez egy... De bátya, ez egy ördög, vagy mi az? Ez egy démon. Simán eltaláltam volna, hogy baszódnál meg, Maxi! Sátán! Vedd vissza a galád szörnyszülötteid! A pakal bugyráiba velük! Maradjék hát minden gonoszság forrása szent és sérthetetlen! Nem állt neki? Na ja, ez nem egészen így megy, hölgyem. A tűz nem árt nekünk, de szívesen Á. játszom, ha erre gerjed. Ó, baszki! Akkor itt egy kis ólom, hogy elvidd a mélybe! Azt hiszem most lesz feje. Blitz! Aha, most van jó, akkor ez... Most garast is fogsz kapni, Max. Ja, kösz! Hol Elvég fejbe lőtték. Úgy estelem, uram!
elbaltáztam a bevetést, és veszélybe sodortam mindenkit. Többet nem fordul elő. Ígérem. Bocsánat kérés elfogadva, de ha még egyszer ilyet látok, te fasztorlasz, rongyosra basszak téged a feleségeddel együtt. Pöpec, küldetés teljesítve. Na tiprizzünk! Én meg Hagyj így- csak egy percet. Valamit a házban felejtettem. Legyen, Ló. te iparkodj. Mi ez a Luna, ló? mennénk haza, picinyem. És azóta mondja, hogy... Azt... Megtapott a Jó. Miért mit teszel több szlé? Kinyírsz? Azt kéne. Maguk igazi szörnyetegek, de mindenkinek jár esély egy szebb életre. Csak nézzel a gyerekeire. Még előttük áll az egész élet. Igazságosan kell szembenéznie a bűneivel. Most pedig felhívom a földi hatóságokat, akik majd méltó büntetésben Földi fogják őt hatóság. részesíteni. Ez az én módszerem. Na baszki. Van egy telefonja, amivel felhívhatom a rendőrséget? Ja, konyában! Akkor ez mi a bánat? Egy multifunkciós távkapcs. A kölköknek vettem. Nem lett volna elég venni csak egy távirányítót? Csak kérdezem. Oh. Hát itt vagy! Faszak is baszti partit csaptatok? Parancsol? Nézd, magasra teszek rá, hol mész el a földön, de a pokolban a munkahelyre menj el. Tali az irodában? Nagyon jól csináltad, drágám. Talán igen, kicsim. Csak kellett egy pillanat, hogy talpra álljak. Hidd el, helyén van a szíved. Csak kicsit naív vagy. Oh. Ez hány évesek? Azt a kókor, azt mi a fa? Mi a fasz? Mi a fasz? Ez mi? Keci. Itt a rendőrség ráküldött egy otobból, egy rakétát a házra. Mi a fasz? Mit mondott a rendőrségnek? Hogy démonokat űztek el, vagy mi? A rendőrség ráküldtek rakétát. Most jó megfogta őket. Ugye minden... Halott a Ribi. Kis Moxim nagyot alkotott. Újabb sikeres megbízást zárhattunk le, és Maxi végre megtanulta, hogy ne kurjon el mindent. Meg azt, hogy nem gázembert ölni, ha ő is fegyvert szegez rád. Ez morbid. De fizettem érte. Sikeres. Elmehettek a picsába. Hát skacok. Itt vannak a magyar hangok, Liza Év, Csokmei Henrik, Zsigmond, Namito, Márk, ez milyen? Folytyig, Alexandra. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Nekem úgy tetszett ez a rész. Meg kifejezetten tetszett ez a rész. Várom már a másodikat, már ez is készül be, mert szerintem lehet, hogy másnap fogom felrakni, mert holnap iskola ne ének haza. Úgyhogy lehet, hogy holnap felveszem. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, hogy velem megnéztétek. Vagy mondtam, videó elején iratkozzatok fel, dobjatok egy hatalmas lájkot, ha még nem tettétek volna meg. Én Balázs Gaming voltam, és ne felejtsétek, hamarosan a Discord szerver készül, hamarosan elkezdik a házmöltet, és egy gyilkos drónokat is, mert a szavazásnál gyilkos drónok volt még csak egy szavazat, egy részi szavazatok, please sub, és igazából csak egy szerettem volna, én Balázs Gaming voltam, sziasztok, puszi puszi.